A műsor támogatta a Magyar Lovasport Szövetség. A Lovasiskola rovatot és a műsor támogatta a Hordze Lovasáruház. A júliusi CSCU után ismét rangos díjugrató versenyt rendeztek hazánkban, hiszen szeptember elején került sor a magyar bajnokságra, a bábolnai Ménes birtokon. Most már ez a harmadik országos bajnoki döntő, amit Bábolnán rendezünk. Hát az ország egyik legjobb helyszíne, versenydíjugrató versenyhelyszíne Bábolna. Ez egy külön lehetőség volt, hogy ebben az évben a bábolnai gazdanapokkal egy időben, annak a közepén, az arénában rendezhetjük meg az országos bajnoki döntőt. A helyszínre kilátogató nézőknek nem lehetett okuk a panaszra, hiszen rendkívül színvonalas riadalt láthattak. Ráadásul gyermek, ifjúsági, fiatal lovas, amatőr és a felnőtt kategóriában is bajnokot avattak. De az ifjúsági és a fiatal lovasokról pedig azt kell mondjam, hogy meglátszik az a fáradtságos munkának az eredménye, amit az elmúlt években arra fordítottunk a talentprogramon keresztül, az edzőképzés vagy a Lovasszövetség edzőképzésével, hogy elindult egy párbeszéd az edzők között, egyre több fiatalnak van nemzetközi tapasztalata, hogy az ő lovaglásaikat igazán jó volt nézni, csodálatosan mentek, és akik elől végeztek, azok abszolút a nemzetközi mezőnyben is megállják a helyüket. Én még nem nyertem kinti országos bajnokságot, szóval mindenképpen örülök neki, meg abban biztos voltam, hogy a karneválnak menni fog, meg hogy maximálisan odarakja magát. Mindenki azt mondta, hogy igazából csak fejbe kell ott lennem, én úgy gondolom, hogy talán sikerült is, és a ló tényleg mindenben segített, nagyon nullát szeretett volna ugrani. Nagyon izgalmas volt, én nagyon-nagyon izgultam már így a végén, főleg a második forduló utolsó ugrásánál. Fogamat összeszorítottam a lovat, megfogtam és szerencsére át tudtuk ugrani. Én nem számítottam erre, én ilyen ötödik helyezéssel bőven meg voltam elégedve. Elég jónak éreztem, hiszen a lehető legnagyobb különbséggel nyertem, hiszen nulla hibaponttal zártam a versenyt, ez a lehető legjobb. Úgy gondolom, hogy ez azt mutatja nekem, hogy nagyon jól sikerült a felkészülés, annak ellenére, hogy egy betegség hátráltatta ezt, hiszen az Európa-bajnokságon a lovam elkapott egy bakteriális fertőzést, és hiába jutottam be, így már, negyedik alkalommal legjobb magyarként az Európa-bajnokság döntőjébe. Esélyesként nem tudtam vállalni a finálét, de úgy gondolom, hogy így a kinti szezon zárásaként mégis sikerült feltenni az íra a pontot egy ilyen országos bajnoksága. A pályák megépítéséről ezúttal is Karádi László gondoskodott. Örömteli volt, hogy a fiatal lovas kategóriában utánpótlásban többen voltak, mint az elmúlt pár évben. És szerintem ez azt jelenti, hogy ez a kategória is egy picit népszerűbb lett, és mivel nagyon, ott elég magas az akadályok mérete a döntőben, úgy látom, most azért könnyen lovagolhatták. Tehát ott is van fejlődés. Nagyon színvonalas versenyek voltak, nagyon technikás pályák voltak. Elég sok éve lovagolok. Az az igazság, hogy ami most velem történt, azt álmodva se gondoltam volna. Tehát ilyetem, hogy magyar bajnokságon minden számot megnyerni, elődöntő, középdöntő, csapatdöntő. Ráadásul azt kell, hogy mondjam, hogy azért óriási nagy öröm, mert az igazi lovam, ami favorit volt, az lesérült egy hete, és ez még csak munkában sem nagyon volt, úgyhogy rettenetesen boldog vagyok. Horváth Balázs, aki négyszer volt országos bajnok felnőtt kategóriában, a lovas sérülése miatt nem vehetett részt az aranyért folytatott küzdelemben. A felnőtt kategóriát Ifjas Szabó Gábor nyerte, aki ezzel első felnőtt aranyérme mellett egy vadonatúj Fiat személyi gépkocsi büszke tulajdonosa lett. Eszméletlen izgalmakat éltem át ez alatt a 3-4 nap alatt. Nagyon örültem, mert egy nagyon régi álom vált valóra, és nagyon örülök, hogy magyar bajnok tudtam lenni. Ez kellett pár hibátlan pálya, egy nagyon jó ló, nagyon jó háttér, egy precíz lovaglás és egy csomó szerencse. A műsor támogatta a Magyar Lovasport Szövetség.
A Lovasiskola rovatot és a műsort támogatta a Hordze Lovasáruház.